Ti szeretnétek egy lifestyle-t képviselni? Pénzt keresni, spórolni és bejárni a világot. Akkor ismerjétek meg a Travelution-t. Laci? Timi, gyertek, megmutatjuk nektek az utazási platformot. Figyeljetek, mindig ez van, amióta az applikáció elindult, állandóan ezzel van elfoglalva. Remélem, hogy nem feleslegesen híven, hallom, hogy szólt, és most nem szeretnék feleslegesen jönni. Találtam valamit. Nem hallottam, Találtam valamit. akkor már rohanjak. Na gyere, ez az applikáció. Remélem nem feleslegesen hívtál, Dubáj, hogy el ne álljak, igen. május vége, Legszebb idő, pár nap, csak ketten. gyerekmentesen, romantika, És reggelivel 3 éjszaka. ez most komoly. $75? Bizony, 75? Hallod? Már mehetünk is, foglald lefele. hozzad a bőröndöt. Ó, már itt van! Na gyere!